Járakni, enni valókat. Mégiscsak lehet játék az étel, legalábbis az autópálya melletti étkezde által indított programsorozat foglalkozásain az volt. A felsővárosi óvisok például tésztát díszítettek, fűszerekkel és konyhai eszközökkel ismerkedtek. Nem az egészséges. És azok milyenek? Először olyan, hogy mi az egészségtelen. A fehér kenyér, a cukor. A játékos foglalkozáson azonban nem csak jól érezhették magukat a gyerekek, hanem az egészséges táplálkozásról is sokat megtudhattak. Nem fogunk világot megváltani, de hát én remélem, hogyha ezt minél többen, több városban tesszük, és beemeljük az óvodai programokba az egészséges étkezés fontosságát, akkor talán már a következő generáció egy egészségesebb nemzedék lesz, tudatosabban választ, vásárol, tudatosabban étkezik. Tudjuk, hogy ez milyen nagyon-nagyon fontos a társadalom számára. Az étterem séfje elkötelezett híve a tudatos étkezés népszerűsítésének. A végén meg fogjuk nektek sütni. Hézl László az egészséges ételek megszerettetését a legkisebb korosztály elbűvölésével kezdte. Szeretnénk, hogyha ők a következő generáció, akik majd apukaként, anyukaként, szülőként, nagymamaként, nagypapaként akár, majd hozzák a gyerekeket, unokáikat, sokkal tudatosabbak legyenek, sokkal inkább olyan vendégek legyenek, akik odafigyelnek arra, hogy mi kerül akár otthon, akár az étteremben, mi kerül eléjük az asztalra. A foglalkozások eddigi tapasztalatai azt mutatják, hogy a gyermekek többsége a legfinomabb ételek közé sorolja például a sütőtököt és a karfiolt. Persze csak akkor, ha a kicsik egy bátorságpróbán bekötött szemmel fogyasztják el ezeket a zöldségeket.